Szerbusztok, gyerekek! A mai írás során két új betűt fogunk megtanulni. Olvasás során már megtanultátok a kis nyomtatott J betűt és a nagy nyomtatott J betűt. Ide írtam nektek egy kis nyomtatott J betűt, ezt most át fogom írni írottá. Úgy indulok, mint egy kis egyes, álló egyenes, hurkolok, és egy pontot teszek a tetejére. Nézzük meg, hogy miben hasonlít ez a két betű. Hát ebben az álló egyenesben, és idáig egy kampóvonal, odáig hasonlít, de az írott betűnél van egy alsó fecskevonal, és ez egy kicsit bonyolítja a helyzetet, de abban is hasonlítanak, hogy mind a kettőnek van ékezete, egy pont. Én most írni fogok a táblára egy kis írott betűt, nagy alakban, kis egyessel kezdem, álló egyenes, egy horogvonal, de nem állok meg itt, hanem hurkolok egyet, és egy pontot teszek a tetejére. Ugye ez itt egy alsó fecskevonal, amit már tanultatok a betű elemeknél. Most pedig írjuk a levegőbe. Jó? Ujjunk a ceruza, kis egyessel kezdek, álló egyenes, hurokvonal, és pontot teszek a tetejére. Most írjátok a padon is, kis egyessel kezdek, alsó hurokvonal, és pontot teszel a tetejére. Most pedig figyeljük meg, hogy hol lakik ez a kis írott betű. Ugye emlékeztek még, padlás, földszint és pincerész van. Kis egyessel kezdem, álló egyenes lefele, lemegyek a vastag vonal alá, hurkolok, és pontot teszek a tetejére. Hol lakik? A padláson is lakik, mert ugye ott van neki a pont, az ékezet. Aztán a földszinten is lakik, és a pincében is lakik. Tehát három helyen is, mind a három helyen lakik egyszer ez a J betű. Ugye úgy is hívjuk, hogy pontos J. Nem véletlen, ennek később még jelentősége lesz, hogy írjunk egy sor kis írott J betűt a táblára. Nagyon figyeljetek arra, hogy a távolság meglegyen. Kis egyessel kezdek. Hurkolok egyet a vastag vonalon, és pontot teszek a tetejére. Erre ügyeljetek, hogy egyenes legyen a vonal, mikor lefele mész, és a hurok vonalat is pontosan a vastag vonalnál kössétek meg. Ne legyen se túl nagy, se túl kicsi ez a hurok vonal, hanem szép, szabályos, és akkor lesz jó a betűd. Elsőben még nagyon fontos, hogy szabályosan írjatok. Kis egyes, álló egyenes, hurokvonal, és pontot teszek a tetejére. Ha ezzel elkészültünk, akkor most két J betűt fogunk megtanulni összekapcsolni. Kis egyessel indulok, álló egyenes, hurokvonal, itt elhúzom a J betű szárát jobbra, utána megint lemegyek, hurkolok, és mind a kettőre egy pontot teszek. Itt nagyon fontos, hogy el kell húzni a J betű szárát, és utána pedig álló egyenessel el kell, hogy induljál lefele. Ugye itt pont egy ilyen kis egyes alakít ez a betűkötés. Én tenyérnyi távolságra dolgozom, ti ujnyi távolságra dolgozzatok, és ne felejtsd el mind a két J betű tetejére rakni a pontot. Mert ez nagyon fontos, hogy az ékezetek nem maradjanak el. Itt is ügyeljünk arra, hogy körülbelül egyforma betűket írjunk, ne legyen az egyiknek nagy a hurok vonala, a másiknak kicsi, hanem egyforma legyen. Ez is nagyon fontos, hogy szép legyen esztétikailag, és pontosan megtanuljátok, ez a legfontosabb. Ékezetről se felejtkezzetek el.
elkészültünk a második sorral a füzetbe, akkor most írunk egy szót, méghozzá azt a szót tanuljuk meg leírni, hogy jó. Ugye egy O betűt kötöttem a J betűhöz. Itt nagyon fontos, hogy C-s kötéssel kötöd, oda mész és vissza. És nem feledkezel el arról, hogy hosszú az O. És most ezzel a szóval fogjuk végigírni a sort, hogy jó. Pontot teszek, és az O betű ékezetét, mert hosszú O-val írjuk ezt a szót, hogy jó. Kis egyessel kezdem, hurkolok a vastag vonalon. A pontos J-re oda teszem az ékezetet, és az O-ra is a vesszőt. Mert ugye hosszú az O. Kis egyessel kezdek, C-s kötés, pontos J-re pont, és hosszú O-ra a vesző. Jó, és akkor azt nem beszéltük még meg, ugye, még az előző sornál, hogy a J betű, ugye az egy másalhangzó, és hogyha hosszan kell írnunk, akkor meg kell kettőznünk a betűt, ezért is tanuljuk meg mindig, hogy kettőzötten hogyan kell írnunk azt a betűt. Következő szó az lesz, hogy jön. Ugye J betűt írok, hurkolok, C-s kötéssel az Ö betűt hozzákötöm, és az Ö-höz pedig a N betűt. Ugye itt írnom kell a J betűre egy pontot, az Ö betűre kettő pontot. Ez nagyon fontos. Itt nagyon fontos megint a C-s kötés, és nagyon fontos, hogy amikor ideérünk a kis segédvonalhoz, akkor ezt így szépen megírom, és ugye oda-vissza haladok. Tehát erre nagyon kell figyelni. És akkor én tenyérnyi távolságra írom, ti nyugodtan írjátok újnyira. És ugye mindig elolvasod, amit írsz, és akkor hamar észreveszed, ha lemaradt az ékezet. De erre nagyon figyelni kell, hogy ne maradjon le, mert értelmetlen lesz a szó, hogyha nem írod oda az ékezeteket. És betűt se hagyjatok ki, mindig számold meg, hány betűből áll egy szó, és utána úgy próbáld leírni magadba, akár betűzheted is, amikor írod a szavakat. Megírtuk a negyedik sort, most pedig jön egy szó, ez lesz az utolsó. Ezt a szót fogjuk leírni, hogy bojt. Bojt. Nézzük csak, ez már egy 1, 2, 3, 4 betűből álló szó. Nagyon figyeljünk, mikor írjuk, B betűvel kezdődik, bojt. Majd nagyon figyeljetek arra, hogy amikor a J betűnek itt a szára, itt én is egy picit elrontottam, J betűnek a szárát így ferdén kell fölvinni, és utána egyenesen fogsz lejönni, ezt le is írom így nektek, hogy így tudod szabályosan hozzákötni a J betűhöz a T betűt. B, oj, T. És még egyszer utoljára leírjuk. Boj, T. És már meg is jegyezheted, hogy ezeket a szavakat pontos J-vel írjuk. Most pedig megtanuljuk a második betűt a mai órán, ahogy ígértem. Olvasás során már megtanultátok a kis nyomtatott P és a nagy nyomtatott P betűket. A mai órán a kis írott P betűt fogjuk megtanulni. Ide írtam nektek egy kis nyomtatott P betűt, akkor most átírom a kis nyomtatott P betűt írottá. Úgy kezdem, hogy egy kis egyessel kezdem, rajta visszajövök, és utána
kerekítem, és egy lábacskát írok neki. Nézzük meg, hogy miben hasonlít ez a két betű. Ugye ez az álló egyenes lefele, ez biztos, a többi már nem hasonlít, mert ugye kis egyessel kezdődik az írott betű, és ugye neki lábacskája is van, és nincs kis pocakja, mint a nyomtatottnak. Most felírom a táblára is. Kis egyessel kezdek, jó hosszan lemegyek, rajta visszajövök, kerekítek, és egy lábacskát írok neki. Most pedig írjuk levegőbe is. Kis egyessel kezdek, jó hosszú lábacska, utána rajta visszajövök, kerekítem, és egy lábacskát írok neki. Írjátok a padra, vagy az asztalotokra is, és ajánlom, hogy vázoljátok is majd, mielőtt a füzetbe írjátok, és a sódobozt is nyugodtan használhatjátok, mert az is sokat segít abba, hogy szépen lazán fogd a ceruzát, és gyönyörűen írjátok a betűket. Most nézzük meg, hogy hol lakik a kis írott p betű. Kis egyessel kezdem, lemegyek a vastag vonal alá, visszajövök, kerekítem, és lábacskát írok neki. Na nézzük meg, hol lakik. A földszinten és a pincében. Akkor most írjuk végig a sort. Tenyérnyi távolságra megyek. Te pedig újnyi távolságra. Ne felejtsd el, hogy végig le kell jönni a vastag vonal alá, az első vastag vonal alatti vékony vonalra. Hát muszáj, hogy lemenjünk, mert így szabályos a p betűnk. Kis egyessel kezdem, lemegyek a pincébe, kerekítek egy lábacskát utána, kis egyes, rajta vissza, kerekítem, és egy lábacskát írok, kis egyes, lemegyek a pincébe, és akkor egy lábacskát írok, és az utolsó, kis egyes, visszajövök, lábacskát írok, megírtam az első sort, most jön a kettőzött p betű összekapcsolása. Nagyon fontos, hogy a p betű mással hangzó, és van, amikor hosszan ejtjük, akkor az írásban úgy fogjuk írni, hogy meg kell, hogy kettőzzük. És én már el is kezdtem írni. Itt ugye a lábacskánál el kell húznom jobbra, föl kell menni a első vékony vonali, és utána lejönni egészen a vastag vonal alatti első vékony vonali, és utána, amikor itt visszajövök, rajta vissza, utána fogom folytatni a p betűt, úgy, mint amikor legelőször írtam. Itt lehet tenyérnyi távolság, kis egyessel kezdek, lemegyek a pincébe, elhúzom a lábát, megint lejövök a pincébe, kerekítem, és be is fejeztem. Kis egyessel kezdem, rajta vissza, kerekítem, elhúzom a lábacskát, és kerekítek egy lábacskát újból neki, a másodiknak. Itt is nagyon vigyázzunk arra, hogy egyformák legyenek a p betűk, se túl soványak ne legyenek, se túl kövérek, egyformák legyenek lehetőleg, így szép az írás, és így szabályos. És akkor az utolsó betűt is leírjuk. És már készen is vagyunk a második sorral. Harmadik sorban elkezdünk már szavakat írni. Az első szavunk az lesz, hogy púp. Ugye p-betű, p-betűhöz hozzákapcsolom az u-betűt, és még egy p-betűt. És a púpnál hosszú az U. Itt ugye nagyon kell vigyázni, hogy a p betűnek a lábát így felhúzzuk, az első vékony vonali, és utána elindulunk, és itt, amikor az U betűhöz kötöm a p betűt, az nagyon hasonlít ahhoz, mint mikor a két p betűt kötöttem össze. És akkor így írom végig a sort, ügyeljetek a távolságra, magadba mondjad a betűket, hogy éppen hol tartasz,
és úgy jobban fog menni az írás. Ne felejtsd el, hogy hosszú az U. Púp. P. U. P. Jó, ne felejtsél le, lemenni egészen az első vékony vonalig. Jó, akkor meg is írtuk már a harmadik sort is. A következő szavunk az lesz, hogy pont. Nézzük csak meg, hány betűből áll. P, O, N, T. Jó, nézzük meg itt is. Ugye itt a P betűhöz C-s kötéssel kell hozzákötni az O betűt. Az O betűhöz, ugye a kis segédvonalához, itt meg kell hosszabbítani egy picit, és akkor itt is rajta visszamegyek, és úgy kötöm a N betűt hozzá, és a N betűnek is meg kell, hogy egy kicsit hosszítsam a szárát, egyenesbe kell hozni ezt a T betűt, hogy jó legyen, és ugye a T betűre nem felejtünk el kalapot tenni, és akkor tenyérnyi távolságra dolgozok, mondom magamba, hogy ont, és mindig elolvasom, amit írok. És a T betűre sem felejtem el oda tenni a kalapot. Pont. Mert mikor kimondjuk ezt a szót, akkor lehet, hogy nem hallatszik úgy ki belőle a N, és akkor néha gyerekek ezt kifelejtik. Jó, akkor megírtunk már négy sort, nagyon ügyesek vagytok. Most egy tolba mondás következik. Először betűket fogok mondani, utána pedig szavakat. Először csak elmondom, most pihentesd a kezed, és figyelj. Mondom. B. K. N. S. Z. Jó, és akkor most pedig már írhatod, fogd a kezedbe a ceruzádat, és írjad, amit mondok, ügyesen. B. K. N. S. Z. Ha leírtad, akkor még egyszer elmondom. Figyelj, ha van hiba, akkor tudsz radírozni. B. N, S, Z, H. Elkészültél? Akkor ide én is írom most már a táblára, és tudod közben pipálni. A B volt az első, K a második. Szép szabályosan írtad el. N volt a következő. Utána volt a S, utána a Z, és végül a H. Ha jól sikerült, akkor bizonyára ki is pipáltad, és most fognak következni a szavak. Ezeket is elmondom először. Át, őr, bab, és kék. Most fogd meg a ceruzát, és most már írd is le a szavakat, jó? Át, őr, bab, kék. Ha leírtad, akkor még egyszer a biztonság kedvére elmondom. Át, őr, bab, kék. És most már én is fogom írni ezeket a szavakat. Jó, figyelj, hogy jól dolgoztál-e. Át, őr, bab, és kék.
akkor meg is beszéljük, hogy mikre kellett figyelni. Ugye az átnál az A betűnél a vesszőre, a Tö betűnél pedig a kalapra, ugye, hogy áthúzod. Őr, itt ha hosszú őre figyeltél, a bab, ugye ez már egy hárombetűs szó, és az utolsó pedig a kék, ugye az E betűn a vesző, és ugye arra is figyeltél, hogy nagyon szépen dolgoztál. Ugye a mai órán megtanultuk a kis írott J betűt, és a kis írott P betűt. Köszönöm a munkátokat, viszont látásra!